Szeretettel köszöntöm a kedves tévé nézőket. A mai napi gondolatunk Máté evangéliumához kötődik, a 13. fejezetből a 18-tól a 23. versig. Jézus ebben a szentírási szakaszban megmagyarázza a magbetűről szóló példabeszédet, amit előzőleg a tanítványainak mondott. Jézus mindig olyan példával él, amit mindenki ismer, itt is ez történik. Abban a korban a vállukra kötött zsákból kézzel szórták a magot, ami mindenfelé hullott, utána következett a beszántás. Így köves talajra, tövisek közé, jó földre is hullott a mag. Jézusnál átvitt értelmet hordoz tulajdonképpen ez a példázat, amikor az emberekre vonatkoztatja azt. Különböző lelkületű emberek vannak, magunkról is tudjuk. A lényeg, hogy a tanítás, az igének a magva eljusson hozzájuk. Minden embernek megvan a szabad akarata. Tehát mindenki eldöntheti, hogy mennyit fogad be ebből a tanításból, de természetesen így megvan az egyének a felelőssége is. El is lehet utasítani. Az életünket vihetjük olyan közegben is, mint amilyen mondjuk a tövisek, amit itt a szakaszban hallottunk. A barátok, régen így mondták, elvitték a barátok. Tehát amikor olyan köröket, emberi kapcsolatokat használunk, vagy olyanban élünk, amik elfojtják a tanításnak a magját, a csíráját bennünk, ez mind-mind az egyének a szabad akari döntése és a felelőssége is. Tehát eldöntheti ki, hogy mennyit fogad be az Isten tanításából, a szabad akaratunk megvan. De van jó tala is, ami százszoros termést is hozhat. Rajtunk áll, hogy a talajt hogyan készítjük elő. A növekedés pedig az Isten adja. Tulajdonképpen a hibáink, a gyöngeségeinknek a gyomlálása, az önnevelésünk, ez segíti a jó talajnak az előkészítését, és ez teszi alkalmassá az embernek a lelkét arra, hogy a mennél többet tudjon befogadni Istennek a tanításából, hogy az Isten igéje jó talajra hújjon. Ha tudunk bocsánatot kérni, tudunk megbocsájtani, már is a talaj változik, vagyis az embernek a szíve, lelke egyre nyitottabbá válik a jóra, az Isten szeretetére. És mi magunk is meg fogjuk teremni a szeretetnek a gyümölcseit, ami a boldogságunkat is adni fogja. Köszönöm a figyelmet!